Itt az ősz, és vele együtt sajnos a megfázásos megbetegedések időszaka is. Még ma is kevesen tudják, hogy a sóbarlang számtalan olyan egészségügyi problémára kínál alternatív gyógymódot, mint a felső légúti és az allergiás panaszok. Mit akar a himalájai sóbarlang elnevezés? Miért hívjuk ezt himalájai sóbarlangnak? Ez egy olyan sóbarlang, amiben 15 tonna himalájai só van beépítve, ez sótégla, sószikla granulátum formájában. És amit tudni kell a himalájai sóról, hogy a legérettebb, a legtisztább, a legrégebbi só a világon, ugyanis valamikor az ősóceánok kiszáradásakor bent ragadott ott a Himalája mélyébe, és mindenféle környezeti szennyeződéstől mentes. Gyönyörű színe van. Ez a narancsos szín, ez egy olyan színterápiát képvisel önmagában, egy stresszoldó, nyugtató hatása van. A himalájai só tudja csak ezt a gyönyörű színvilágot előhozni. Összességében 100 négyzetméter alapterületen van kiépítve, és ami nagyon fontos, hogy külön helyiséget biztosítunk a gyerekeknek és külön a felnőtteknek. Heti rendszerességgel van itt jóga és gerinc tréningünk, illetve havonta egyszer tibeti hangtár relaxációnk, ami az egyik legsikeresebb program, gyakorlatilag mindig teltházzal működünk, ugyanis a tibeti hangtálak és a himalájai sónak az ötvözet az egy gyönyörű kettőst ad, és még inkább felerősíti ezt a jó hatást. Egyre több a légúti betegségben szenvedő, és ez egyre fiatalabb korban jelentkezik. Ezért ajánljuk már egész kiskortól gyerekeknek is, egészséges felnőtteknek is, jöjjenek el, hogy az immunrendszerüket erősítsék. Ez akár heti egy alkalommal, ha rendszeresen sóterápiával részesülnek, ezt el lehet érni. A már kialakult problémáknál pedig ez egy intenzívebb kúrát igényel. Itt gondolok elsősorban az aszmás, allergiás, légúti problémákra, télen a köhögéses, náthás, influenzás időszakban, akkor ezt egy intenzív, heti 2-3 alkalmas kúra szinten kellene igénybe venni. A gyerekeknek külön sóhomokozó áll a rendelkezésre. Ez egy sótaposónak nevezett helység. A neve az nem véletlen, ugyanis a helység a sógranulátummal van felszórva, hogyha tapossuk a sót benne, nagyon jó hatása van a talpon keresztül, stimulálja az idegvégződéseket, tehát egy picit akár masszírozza is a talpunkat, túrják a sóport, az felszáll, közelről beszívják, és gyakorlatilag észrevétlenül gyógyulnak. Azoknak a gyerekeknek is ajánljuk, akiknek elhúzódó náthás, köhögéses betegségük van, és az antibiotikumos kezelések mellett ez egy természetes gyógymód, aminek nincsen mellékhatása, és bárki számára ezt igénybe lehet venni. Jöjjenek el még most, idén kifejezetten erőteljes az allergiaszezon, de a jövőre azt javasoljuk, hogy az allergiaszezon megelőzően legalább 2 hónappal azelőtt jöjjenek, hogy az immunrendszerüket meg tudják erősíteni, és felkészüljenek, hogy amikor már javában tombol az allergiaszezon, addigra az immunrendszerük megerősödjön. A sóterápium sóbarlang Csepelen, a hév végállomásával szemben, a Posztolgyár utcában található, és ha mégse tudnának eljönni, akkor neki kínálunk egy mobil megoldást, egy úgynevezett kis mobil sókamrát. Ez egy új kis orvosi eszköz, ami gyakorlatilag egy sógranulátummal telt inhalátor, amivel bármikor, bárhol élvezhetjük a sónak a jótékony és gyógyító hatását. Ennek a kizárólagos forgalmazói jogát megkaptuk itt Magyarországon, és itt a sóbarlangban lehet megvásárolni.